Sziasztok! Hármas kapcsolati kirakást csinálok én nektek, és most azt nézzük meg. Ahogy én szoktam, az én olvasásomban van egy pár, akik együtt élik a mindennapi életüket, tehát ők közös háztartásban el vannak, és van a másik, ahol energetikailag ők kapcsolódnak, de ők nem élik a mindennapjaikat együtt, viszont a két személy, aki itt középen van, az a mindkét kapcsolatban ugyanaz, tehát ebből a szempontból ez így hármas kapcsolódás, ezért hármas kapcsolat a neve. És akkor, ahogy az utóbbi időben szoktam, ebben a videóban az elején csinálom azt, hogy jelenleg mi a helyzet, mit lehet tudni a kapcsolatokról külön-külön, és hogy hogyan vélekednek egymásról, ezt nézzük meg, és akkor egy külön videóban nézem meg azt, hogy milyen érzésekkel vannak egymás iránt, hogyan éreznek, mit éreznek, mi a belső világuk a másikkal kapcsolatosan, és egyébként pedig mi várható az elkövetkezendő egy-két hétben, úgyhogy a második videót is érdemes lesz emiatt megnézni. Annál is inkább, mert kapcsolódnak egymáshoz, tehát nem biztos, hogy én a második videóban visszautalok arra valamire, és nem biztos, hogy elmondom, hogy tulajdonképpen mire utaltam, mert itt ebben a videóban beszélek róla, mondjuk így az első részben, és hát így is elég, hogy egy órán keresztül ennyi érzést, ennyi gondolatot fejben tartsak folyamatosan, tehát hogy itt, hogy a következetesség, az egymás utániság meglegyen, így is azért jó sok koncentrálás kell hozzá, úgyhogy itt nem biztos, hogy az jönni fog a végén. Tehát ezért érdemes megnézni külön-külön is, akár többször is, hogyha van bent olyan rész, ami úgy érzitek, hogy titeket érint, és ha ezt valaki másnak is ajánljátok, az nagyon jó, nagyon hálás vagyok érte, hogyha valakinek megosztjátok, hogy nézze meg a videót. No, és akkor hozzá is kezdünk, tehát először azok következnek, akik együtt élnek, és hogy mit tudhatunk meg az együtt élő pár kapcsolatáról jelenleg, mi az ő jelenlegi állapotuk, vagy családi állapotuk, igen, a kapcsolatuknak az a része, amit megtudhatunk így a lapoktól, most ezt kérdezzük. Mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról? Mit tudhatunk meg az együtt élő kapcsolatáról? Hát azt látjuk, hogy legtöbb esetben ez egy valóban elkötelezett kapcsolódás, valóban házassággal szentesített kapcsolódás, de azért az is látszik, hogy ez már rég, ha így is volt valaha, ez már tartalmát veszítette. Itt nekem így az első lapok arról beszélnek, hogy ez kiüresedett ez a kapcsolat, ez már csak a látszat tartja össze, és azok a gondolatok, hogy milyen nehézségekkel küzdenének, vagy kellene megküzdeni ők külön-külön, illetve hogyha változtatnának a dolgokon. És megnézzük, hogy mit jelent itt az utazás, hogy milyen változtatásokra gondolnak itt. Itt ez még nem derült ki, hogy ki gondolkodik, de valaki határozottan abban gondolkodik, hogy különvállás, ilyen változtatás, különvállás és vagy a kapcsolatnak a hirtelen felgyógyulása, vagy ennek a kapcsolatnak a hirtelen
pozitívvá alakulása, formálása, tehát hogy ezek tulajdonképpen én úgy érzem, hogy itt a két lehetőségnek a mérlegelése van, és hogy ez milyen akadályokba ütközik, ezen megy a gondolkodás. Na nézzük még itt az ellenséget. Itt azt érzékelem, hogy itt a középső személy részéről olyan nehezítés is van, hogy neki, kifejezetten neki van egy megoldandó karmikus feladata, ami miatt nehezítve van ez. Persze ezt ő nem így gondolja, ő csak azt gondolja, hogy ő nem tud így magában, nem tudja eldönteni, hogy most mit csináljon, nem tud azzal mit kezdeni, hogy most mi a helyzet. És ez, mint mondtam, ez egy karmikusan megoldandó feladat. És akkor itt mondom nektek, hogy csütörtökön lesz majd a második szintű tagság, és attól följebb, tehát nem a legalsó, nem a beugró, hanem a többi csoportnak lesz csütörtökön élő közvetítés, amiben pontosan erről beszélek majd, hogy mi a kapcsolódása ilyen a karmikus terheink, és a belső gyermeksérülés és egyéb ilyen önismereti nehézségek, vagy kapcsolati nehézségek, hogy például itt is milyen lehet az konkrétan mi lehet az ő karmikus kapcsolati terhe, ami miatt itt teljesen bizonytalannak érzi magát. Ezt nagyon sokféle van, és nagyon nem kapcsolják össze a hétköznapi dolgokkal, de én erről szeretnék beszélni először, vagy hát ezt is, akkor ez hogyan nyilvánul meg az életünkben, úgyhogy aki kíváncsi rá, akkor ott be tud lépni abba a tagságba, és talán erre is választ kapunk ott, de minden esetre az látszik, hogy ő nincs tisztában azzal, hogy ezt égi irányítás, tehát az ő hozott terhe, és emiatt ő azt éli meg, hogy ő döntésképtelen, nem tudja, hogy mit csináljon, illetve a gondolataiban is ezzel birkózik. Nem arról van szó, hogy ő nem tudja vagy nem a kapcsolatot kifejezetten nem azt akarja megjavítani, de azt látja, hogy egyszerűen csomó akadály és csomó nehézség van. Na és akkor megnézzük, hogy akkor a másik kapcsolatban mit lehet tudni. Most itt az előzőben a társról nem sok szó esett, itt most leginkább a középső személy volt a fókuszban, de megnézzük, hogy a másik kapcsolatban, akik nem élnek együtt, az ő kapcsolatukról mit tudhatunk meg. Ez a kérdés, hogy a középső és a harmadik személyi kapcsolata milyen. Mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról? Stabil, minden esetre. Stabil, bár pillanatnyilag úgy tűnik, hogy nem túl jó állapotban van. Azért valószínűleg, mert itt a kommunikáció nem nagyon működik, vagy legalábbis a női fél részéről a kommunikáció az most olyan, mintha le lenne zárva, fel lenne függesztve, vagy ő azt gondolta volna, hogy akkor most így tartsunk szünetet. Tehát, hogy a harmadik fél részéről inkább így mondom. Na, megnézzük akkor, mit jelent itt a kevés pénz, hogy miért van itt felfüggesztve minden. Itt nagyon sok esetben lehet szó arról, hogy féltékenység játszik közre, itt a kommunikációs problémáknál, vagy az, hogy most éppen ez a kapcsolat nem annyira jól működik, de
De az is szóba jöhet, hogy olyan félelmeik vannak, hogy hogyan alakul a másik kapcsolódás, hogy ez az egész így nem túl jó. Itt én inkább ezt érzem, hogy a harmadik fél részéről van itt az a félelem, féltékenység, a bizonytalanság, ami már szinte beteges méreteket ölt, hogy most akkor mi lesz. Erre tudom csak azt mondani, hogy azt kell magatokban, vagy magunkban mindenkinek, akiben ilyen félelem és ilyen nem vagyok elég, hogy engem válasszon, ez az energia ott van benne, hogy arra kell gondolni, hogy a találkozás nem volt véletlen, az, hogy nem engem választ, az sem véletlen, és derítsük ki, hogy akkor mi az oka. És azon, hogy siránkozok és féltékenykedek és félek, attól a probléma nem fog megoldódni, hanem akkor álljunk bele, és akkor nézzük meg. Lehet, hogy nem lesz kellemes, és lehet, hogy néhány olyan dologgal szembesülök, ami nem az egómat úgy sérteni fogja, viszont az ilyen szituációkra ez a legjobb megoldás, ami valóban hasznot hoz, hogy eredményt is. És itt azt érzem, bármelyik fél részéről van is itt, mert itt most akár a harmadik személy, vagy a középső személy részéről is lehet ez a félelem, vagy féltékenység, ez a bizonytalanság, de az én, amikor a kliensekkel, vagy az ügyfelekkel dolgozok, ilyen párkapcsolati ügyekben, akkor ez a kérdés, hogy akkor oké, és akkor meddig várom a jó szerencsét, vagy tehetek-e itt valamit, és akkor ha tehetek, akkor tegyünk-e. És ez nagyon fontos lesz. Akik ilyen hármas kapcsolódásban vannak, őket ez az egyetlen kérdéssorozat menti meg attól, hogy évtizedeket töltsenek ilyen állapotban. De még megnézzük itt az özvegyasszonyt, hogy vele kapcsolatosan mit tudhatunk meg. A problémát itt valóban az okozza, hogy itt titkos álmokról, titkos vágyakról van szó. Igaz, hogy ezek nagyon mélyek és nagyon őszinték, és amit még máskor is szoktam mondani, hogy a féltékenység és a félelem, a féltékenység alapja is a félelem, tehát, hogy itt hiába vannak itt ezek a vágyak, hiába vannak itt arra irányuló vágy is, hogy itt legyen már egy elkötelezett kapcsolat közöttünk, hogyha ott van mögötte a félelem. És bizony, amelyik erősebb, és a félelem az tudám sokkal erősebb lenni, annak az energiáját sokszorozzuk meg, mi magunk is, úgyhogy ezért mondom, hogy itt, ha nem állunk bele ezekbe a kérdésfeltevésekbe, akkor, és a helyzet megváltoztatásába, leginkább magunkban, mert a másik személyen nem tudunk változtatni, kizárólag. Tehát ez egy olyan kétszemélyes játszma, amikor a másik személyt egy üvegbura veszi körül, és őt mi csak tudjuk nézni, és ha ő kinyúl felénk, azt el tudjuk fogadni, de mi magunk nem tudunk semmilyen módon ráhatással lenni, beengedni, és ő csak akkor enged be, amikor ő akar. Így kell elképzelni mindenféle kapcsolatot. Tehát, hogyha mi azt akarjuk, hogy ő önként kinyissa az üvegbúráját, és önként jöjjön felénk, ahhoz nekünk kell olyan energiát kibocsátanunk, amit ő az üvegen keresztül is érzékel. És akkor így talán érthető az, hogy beszélhetünk mi mind bármit, meghallja ő, meg az üvegen keresztül látja is, és érzékel, amit mondunk, de az őt minimális eséllyel fogja cselekvésre késztetni, hogyha ezt így elgondoljuk.
Szóval, hogy ezért szoktam ezt mondani, hogy ez így érdemes, és amit mondtam, ezt a kérdés sorozattal kezdeni, hogy akkor én mit tehetek. Miért tartok itt, honnan ered, mit kezdődött, és itt miért van itt bennem ez a féltékenység, amikor pedig hát lehet, vagy sok esetben a hármas kapcsolat úgy kezdődött, hogy tudva volt, illetve ha nem volt tudva, akkor pedig eljött egy pillanat, és akkor nyilvánossá vált, de aztán folytatódott. Ez is gyakori, látom, mert akkor már nem tud lemondani az ember, viszont nagyon fontos, hogy mi a fontos számunkra. Ha megnézzük akkor, hogy milyen gondolatokkal vannak egymás iránt, mit gondolnak az együtt élő társak egymásról. Itt kettőt kérnék szépen. Először a társ mit gondol a középső személyről. Erre kérek 2 lapot. A társ mit gondol a középső személyről. Mit gondol a társ a középső személyről? És a középső személy a társról. Hát a társ részéről úgy látom, hogy ő az elveszett múltat siratja leginkább, hogy régen bezzeg mennyire jó volt, és hogy most mennyire magányos és egyedül van. Na most az özvegyasszonyra kérnék szépen még, hogy itt mit jelent. És az ajándékra is. És itt, ahogy a múltban lévő szokásaik, azok, hogy kikoptak, és teljesen megváltoztak, és ugye ezért gyakran a középső szemét okolja így a társ. És az is látszik, hogy az ő gondolatvilága is valamiféle külső körülményt okol, tehát valaki mást okol ennek a megváltozásáért, meg a szokások megváltozásáért. Pedig ilyen esetben nagyon érdemes azon elgondolkodni, hogy mi történt közben, hogy például, ha felnőttek közben a gyerekek, akkor, sőt, ha már ráadásul el is mentek, már úgy értem, hogy tanulni máshova, vagy kirepültek otthonról, vagy egyáltalán ebben a mai felgyorsult világban már nem azt a fajta családi életet éljük, mint régen, mert most a mobiltelefon meg minden más jobban leköti a figyelmüket a fiataloknak is, és teljesen megváltozik a családnak a szokásrendszere, mint ahogy itt is látszik. Ilyen esetben tehát a szülőknek kell úgy változtatni a szokásokon, hogy ezeket figyelembe veszik. És mivel nagyon gyors minden, ezért pillanatok alatt azon kapjuk magunkat, hogy hatalmas változás történt, és szinte lehetetlen megjavítani szituációk történtek, és itt olyan, mint hogyha ezt így a társ nem akarná tudomásul venni, csak azt veszi észre, hogy semmi nem úgy működik, mint régen, pedig régen milyen jó volt, tehát itt is a sopánkodást érzékelem, és nem azt a racionális gondolkodást, hogy oké, de mitől volt jó? Mi változott közben, akkor nézzük meg, hogy én mit tehetek ezért, és ha jön a kérdés, hogy igen, miért én tegyek valamit, azért, mert csak én tudok. Tehát a másik személy nem tudom rákényszeríteni, ha ostorral velem, akkor sem tudom rákényszeríteni, hogy ő csináljon valamit, csak én tudok változtatni, és én tudok úgy változni, hogy a másik akarjon hozzám idomulni. Vagy végleg elmegy. És az is lehetséges, hogy itt félelem lesz majd aztán, hogy ne menjen el végleg, vagy ne tűnjön, de ez is oda vezet,
hogyha így csak sopánkodunk, mert a másik ezt is érzékeli. És miközben a középső személynél meg azt látjuk, hogy ő benne újra és újra valamiféle vágy fölébred. Na nézzük, mire vágyik itt a középső személy a társával kapcsolatban, milyen vágyai vannak, mire vágyik ő itt, mire vágyik, miben reménykedik. És a váratlan öröm. Úgy látom, hogy itt a középső személy is ilyen nosztalgikus hangulatban van, ő nem abban az állapotban van, hogy ő válni szeretne, ő nem érzi itt jól magát, de nem akarja hátrahagyni a házat, nem akarja hátrahagyni a családot, nem akarja ezt az egységet megbontani, fél mindenféle változástól, és abban reménykedik, ez jön belőle újra és újra, hogy itt akkor valami csoda történik, és meg fog javulni a helyzet, és akkor, mert hogy a családot szereti, mert hogy ő szerette ő is azt, ami vagy régen volt, lehet, hogy szerette a régi szokásokat ő is hasonlóan a társához, de az látszik, hogy mind a kettő csak várja a sült galambot. Ezt tudom mondani, hogy itt nem az látszik, hogy ők tenni akarnának ezért a kapcsolatért, hanem mind a ketten csak a jaj, mi történt, jaj. Szóval, hogy így vannak. És én tudom, hogy vannak sokan, én könnyen beszélek, mert nekem valahogy ezt adta a teremtő, hogy én bennem van bátorság a változtatáshoz, mindenféle változtatáshoz, és van olyan ember, akinek kifejezetten ez a karmikus feladata, hogy legyen, ő megtalálja a saját bátorságát, és lehet, hogy köztetek is nagyon sokan vannak itt, de mondom, ezekkel a kérdéseknek az újra és újra mondogatásával, hogy akkor miért várom a sült galambot, hogy nem fog jönni a sült galamb, ezzel tudsz magadnak bátorságot adni, ahogyan én is szoktam magamnak, tehát, hogy így nekem is vannak olyan helyzetek. Például egy ilyen videót texteni, az számomra a komfortzóna elhagyás nagyon, bármennyire is nem úgy tűnik, nekem ez nagyon gyakran van, úgyhogy akkor jól van, akkor igen, készen állok rá. Szóval, hogy így azért ez nem megy teljesen könnyen, de minden alkalommal ott van bennem az a motiváció, hogy akkor valamiféle én saját ígéretet tettem, hogy magamnak, hogy ezt akkor csinálom meg nektek, és úgy, tehát, hogy így mindenkinek vannak ilyen kisebb-nagyobb bátorság problémái, és akkor ezt itt lehetne. Azt hiszem mind a kettőnek, a középső személynek is és a társának is ezzel kellene leginkább foglalkozni, hogy haladjon valamerre a kapcsolat. Gondolatban is legalább, de megnézzük, hogy akkor a középső személy és a harmadik személy között milyen gondolatok, milyen vélemények vannak, mit gondolnak egymásról, kettőt kérek itt is. Először a középső személy hogyan vélekedik a harmadik félről, és a harmadik fél a középső személyről. No, hát úgy látom, hogy itt a középső személy ebben a kapcsolatban ő az, aki így siratja azt, ami volt a régen, és hogy elmúltak a dolgok. Nézzük azt, hogy mit jelent itt a tolvaj. És az ajándékra is kérek.
olyan nekem, mint hogyha ő azt is iratná, hogy ez valamikor titkos kapcsolat volt, tehát amikor még úgy jól működött, ami a régi szép időkben, és azt is sajnálja, hogy már nincsen. És olyan egyedül érzi magát, hogy nem komfortos enélkül, viszont ahogy láttuk az előbb a másik kapcsolódásában, ő pillanatnyilag oda helyezi a fókuszát. Azt akarja megjavítani, az az ő komfortzónája. Egyértelműen azt érzékeltem ott is, nem azt a tiszta, őszinte szeretetet, hanem inkább azt, amit mondtam, hogy nem akarja otthagyni a házat, nem akarja fölbontani a családot, és itt pedig itt a valódi kellemes emlékeket sajnálja, és azt hiányolja az életéből, de itt sem mutatkozik nagyon mély érzések. A harmadik személy részéről viszont azt látszik, hogy ő úgy gondolja, hogy sok nehézség van, ami útjukat állja a kettejük kapcsolatát, illetve hogy a középső személynek sok problémája van. Nézzük akkor a fájdalmat, hogy arról mit tudhatunk meg a fájdalomról. És az ellenségre is kérek. Mi ez az akadály? Azt látom, hogy itt a harmadik személy, mondjuk így, hogy túlzottan empatikus. Itt túlságosan is, tehát lehet, hogy féltékenység is van benne, mint ahogy az előbb láttuk, de az is meg lehet, hogy közben meg sajnálgatja azért, mert, és itt nagyon sok kommentben olvasom, hogy ki milyen a társa a másiknak, viszont itt nagyon tehát nem kell túlzásba esnünk. Itt, mint mondtam az előbb is, hogy úgy lehet elképzelni, hogy ő benne van az ő világában, ő magát lezárja egy üvegburával, és ő csak akkor nyitja ki az ő burájának ajtaját, amikor ő akarja. Tehát itt tudnunk kell, hogy senki nem tart abba senkit. Mindenki saját akaratából van ott, ahol van. Mindenki saját maga eldöntheti azt, hogy ő miért van egy kapcsolatban, és miért nincsen. Az, hogy ő például nem akar változtatni, mert ő neki az ott kényelmes, az ő döntése. És itt a harmadik személynek, itt azt érzékelem, hogy itt ezt mondtam, hogy túlságosan empatikus, és túlságosan megértő, és mást akar hibáztatni, de ezt itt el kell ismerni, hogy ő nem akar változtatni. Senkit nem láncolnak oda egy-egy kapcsolatba, csak az a személy még nem érett meg, és itt a harmadik személynek is az a feladata, hogy lássa a középső személyt olyannak, amilyen, a hibájával együtt, ezzel együtt is, hogy ő még nem képes arra, hogy meghozzon ilyen döntéseket. És nem javaslom azt, hogy minősítgessünk, megítélkezzünk, mármint, hogy ilyen vagy olyan, vagy amolyan, hogy akár, tehát hogy ilyen negatív jelzőket, mert azok mind visszafelé hatnak. Ezt jó tudni, hogy minden, amit a szánkon kiejtünk, az magunkra mondjuk elsősorban. Tehát magunknak generáljuk azt az energiát, és csak másodszorban fogja az a személyt megkapni, akiről beszélünk. Tehát ebből legyen ezt mindig a tudatunkban, hogy ez rólunk szól. Akármit pletykálunk, akármit ítélkezünk, annak mi isszuk meg a levét, vagy szedjük a gyümölcsét, attól függ, hogy mi jót vagy rosszat mondunk másokra. És itt ezért javaslom, hogy lássuk őt olyannak, amilyen, magunkat is mindig. Itt ez lenne a lényeg ebben a kapcsolatban is, úgyhogy ez lenne akkor az első rész. Nagyon sok minden, megint sok minden kiderült, és akkor megnézzük a következő részben,
hogy milyen érzések vannak, és elmondanám, hogy akkor tudtok csatlakozni a tagsághoz is, de az egyéni konzultáció ügyében tudtok a leírásban található elérhetőségen hozzám is, vagy nekem is írni, megkeresni, úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm a lájkot és feliratkozást, a kommenteket, és amíg nem találkozunk, addig minden jót kívánok nektek, sziasztok! Hamarosan jön a másik rész.